hogy hogy ismerted meg a mantrát, hogy kerültél kapcsolatba, mikor? Igen, hát ez az első olyan zenekar, ez volt az első olyan zenekar, ahol nem magával a tagokkal egy zeneindítatásból ismerkedtem meg, hanem tényleg egy háttér, egy eszme, fogalmazunk úgy, egy eszme kapcsán. Ugyebár ez a Krisna tudat, tehát ez nem meglepő, hiszen azért maga a mantra is ezt a dolgot promotálja a színpadon. Én, ha jól emlékszem, 99 környékén, vagy évvégén kaptam meg a szüleimtől a Bhagavad Gita-t, és nagyon nagy élvezettel olvastam, forgattam, már akkor eldöntöttem, hogy mindenképpen találkozni szeretnék Krisna tudatú hívőkkel, tehát akik ebben az országban követik azokat az elveket, amelyeket láttam leírva Prabhupád által a Gita-ban, vagyis a magyarázatokban is. Úgyhogy 2001-ben találkoztam is az első baktával, aki miután hallotta, hogy én miben ténykedek, tehát hogy énekes, előadó vagyok, egyből ajánlotta is, hogy na hát akkor nagyszerű, akkor pont nekem való. Pest Imrén volt akkor még a Gopal nevezetű központ, és hát akkor a mantra tagok, Vijay Goranga Prabhu, Jayari Prabhu, és akkor még Acsuta is ott volt, aki ugye már a Horváth Csárlinak a fia, tehát Horváth Ákos. És hát így kerültem oda. Tehát konkrétan oda lettem irányítva. Nagyon nem bántam, mert nagyon jó kis közösséggel találkoztam ott, ebben a központban, ahova hosszú ideig jártam minden reggel, tehát korán reggel fölkeltem, mentem a központba a reggeli imádatra, délelőttönként végig ott voltam, majd onnan mentem utána, és délutánként csináltam a saját dolgomat, akkor még a Blackout zenekarról is ugyebár, hiszen a zenekar tovább ment. Bár már az első hónapokban nagyon komolyan gondolkoztam azon, hogy én össze is, tehát hogy be is költözöm ebbe a központba. Tehát, hogy úgy mondjam, teljes idős bakta leszek. Akkor a mantráról még nem nagyon volt szó, tehát mármint szerintem a személyemmel kapcsolatban. Létezett a mantra, természetesen én akkor már hallottam is, azt hiszem egy felvétel volt akkor még csak meg, amikor mi találkoztunk, és azt rendszeresen hallgattam, nekem az nagyon tetszett is. És azt hiszem, hogy egy pár hónap után egyébként Jayari vetette föl, hogy ha már úgyis mindig jövök, akkor nem tudja, hogy hol van a központ, akkor már ugye nem volt, tehát barátnőm sem, akkor már Svájcban volt. Nagyon meglepte ez az intenzív érdeklődés a Krisna tudat iránt, és neki többször is említettem menet közben, hogy én azt nagyon valószínűleg tartom, hogy be fogok költözni, de az csak egy dolog, mert utána menni majd tovább Indiába. Tehát hogy Indiában lesz a végállomás. Én ezt egyébként komolyan is gondoltam akkor, és hát őt ezt nagyon meglepte, akkor úgy új élet után nézett gyorsan, mert ez neki túl intenzív volt, Svájcba kötött ki. Na mindegy, és beszélgettem a Jayari Prabhuval, és akkor úgy mondtam, hogy igen, végül is igaza van, miért ne? Miért ne lehetne? Hiszen végül is ez a vágyam, ezt szeretném, ahogyha már így fölvetik a bakták, akkor én élek is ezzel a lehetőséggel, megmarkolom, és akkor beköltözök. Na és akkor a beköltözés után jött, végül is teljesen természetesen szóba, hiszen együtt éltünk, együtt végeztük a szolgálatot, én láttam, ahogy készülnek az új mantra számok, néha talán már még akkor is véleményt is alkothattam róla, meg beleszóltam, vagy hallgattam, ahogy csinálja a Jayari a zenei alapokat, és akkor gondolom fölmerült, hogy hát miért ne lehetne, hát akkor én is részt vehetnék ebben a dologban. Örömmel mondtam igent. Úgyhogy azt hiszem a kezdet valami ilyesmi volt, ez teljesen természetesen zajlott, nem hiszem, hogy bárki is ezt úgy annyira nagyon tervezgette, hogy na majd ez bekerül, vagy én azt, hogy na majd szeretnék oda valahogy befurakodni. Teljesen természetesen jött, ez volt benne a jó. És az első vendégeskedésed azt hiszem az ugyanúgy, mint régen volt. Igen, ez volt a
az OM lemez, ugye, amit között nem, bocsánat, akkor ezt vágva egy megvolt. Még az életről életrém volt rajta, de akkor még azt hiszem, életről akkor még csak látogatos. Vagy csak úgy még megkértünk, hogy igen. Igen. Ugye tényleg szó szerint ilyen vendégszereplős dolog volt. Hát az első klipünk, így van, az ugyanúgy, mint régen. Ez is nagyon sok aranyos történet van, hát mindig minden ilyen alkotói munkában azért van rengeteg humor is, meg derű. Emlékszem, sajátos mozgásunk utána klipben a Jai Ari meg is említette, mint az őrült meg a részek, amikor előadja magát. De maga a szám az nagyon-nagyon jól sikerült szerintem. Szerintem a mai napig egy megállja a helyét, egy nagyon jól sikerült szám. És maga a klip is azért mégiscsak tetszhetett az embereknek egyrésztről, másrésztről meg a zene tévének is, hiszen azt játszották, azt a klipet, ugye? Azt játszották elég húzamos ideig. Többször is felkerült a műsorra. Akkor volt egy kis keveredés a mantrában, amikor Nagycsuta hirtelen eltűnt, és akkor vetődött fel ez a konkrét ötlet, hogy akkor mi lenne, hogyha része lennél teljesen a csapatnak. Valóban az volt az a pont, amikor az Ákos elment, hogy állandó tagként részt vennék-e. Hát igazából nekem ebben volt nagy különbség már akkor. Hiszen én azt is élvezettel vettem részt az én vendégszereplésben is, közös munkákban, de hát mondom, várható is volt ez, én azt hiszem, hogy ez majd így fog történni, hiszen tényleg hát együtt éltünk, együtt teltek a napok. A Blackout egyébként abban az időben eléggé vissza is vett, tehát nem volt az a fergetegesen hú de sok koncert abban az időszakban, úgyhogy volt is reális lehetőség arra, hogy akár két zenekart is párhuzamosan részt tudok venni benne. és akkor elkezdődtek a közös koncertezések. Szerintem az egy nagyon-nagyon jó. Nekem az egy olyan szimpatikus időszak volt, amire örömmel emlékszem vissza. Aztán volt később még egy olyan időszak is, amikor már csak egyedül énekeltem benne. Szerintem az is egy nagyon-nagyon jó sikerült lemez, és azzal is volt azért jó pár koncertünk. Utána megint arra a vonalra szerettünk volna visszaállni, hogyha jól emlékszem, hogy jön a Jai Hari újra, és akkor együtt csinálhatnánk tovább, de akkor már ugye volt már a Kowalski meg a Vega is, akkor már bőven benne voltunk, egy-két éve már ment, és még a Blackout is, tehát az úgy már nagyon, nagyon rengeteg volt. Egyszerűen választanom kellett tényleg, konkrétan, hogyha nem akarok szétszakadni a dolgok között, és hosszú-hosszú dilemma után, ugyebár nem csak a mantrával való folyamatos működésünk szakadt meg, mármint munka szempontjából, színpad szempontjából, hanem ugyebár a 15 éves Blackoutot is egyszerűen ne kellett már tennem. Hozzáteszem, csak a Blackoutra vonatkoztatva nem is volt akkora nagy felfordulás már a zenekar körül, hogy hagyjuk ezt rendetetbe, a Blackoutra, hogy ne is legyen szó. Nem akarom, hogy erről így szó legyen. Mit jelentett valamit az életedben, hogy így megismerkedtél a mantrával, szövegeivel, zenével? Jelente mostanában is neked valamit? Hát hogyne. Nagyon-nagyon sokat. Hiszen egyrésztről, bár előtte is, mielőtt a Krisna tudattal megismerkedtem, rengeteget olvastam. Vallásokról, filozófiáról, pszichológiáról, tehát azért nagyon, ez nagyon-nagyon régóta, mondhatnám azt, ez mozgatott az ezekkel kapcsolatos témák. De amikor a Gita-t elolvastam, az volt az a pont, ami egy nagyon határozott irányvonalakat vázolt fel előttem. És egy bizonyos mértékig nagyon komoly megértést is adott. Úgyhogy
ebben az életemben egy olyan dologról beszélünk, ami hogy nem lehet, az már nem változik meg. Tehát ez nem változhat. A legfontosabb életem, egyik legfontosabb momentuma az, hogy a Krisna tudattal megismerkedtem, és hogy kapcsolatban lehetek vele. Na most nyilvánvalóan a mantrát is ebből a szempontból figyelem. Tehát nem szimplán egy zenekar, nem... És ebből a szempontból nem úgy tekintek rá, mint például a Blackout-ra, vagy a Kowalski meg a Vegára, teljesen más szempontokból tekintek a mantrára, és hát az elmondottak alapján én azt gondolom, hogy ez érthető is. A mantra szövegei mondták ki mindig határozottabban, konkrétabban azokat, amelyeket egyébként azóta is szeretnék a színpadon, meg előtte is foglalkoztam ezekkel a kérdésekkel, és feszegettem mindig is, a saját szövegeimben is, de ott sokkal árnyaltabb, sokkal burkoltabb, populárisabb, csak hasonlatokban van beszélve a dolgokról. Hétköznapi formákban van ültetve ugyanaz a mondani való, de a mantránál kimondhattuk, elmondhattuk, szószoros értelemben néha úgy, ahogy van, és ez, hát hogyha valaki most idézőjelbe forradalmat eszközöl ki, egyrészt a saját lényében, és az kihat a környezetére is, az nyilván annak örül legjobban, hogyha konkrétan beszélhet erről a forradalomról, ezekről a dolgokról. Igen, mert te is írtál szövegeket, és akkor ez így jó ez volt neked, érdekes. Hogy akkor... Hát hogyne, hogyne. Ez azért is jó, mert itt már nincsenek annyira, tehát nem csinál annyira személyes ügyet az ember ebből az egészből. Már nem, a mantra volt az egyetlen olyan zenekar, ahol amikor mit tudom, megkérdezték, hogy kiírta ezt a szöveget, akkor éreztem tényleg, hogy ennek nincs jelentősége. Itt nincs. Minden más esetben van bennem egy ilyen hamis büszkeség, hogy, és a szövegeket kívül, hát ez természetesen én, mindenhol. De a mantránál ez a hamis büszkeség, ez nem szükségszerű, annyira a lényegről van írva, a valóságról, és ezen a ponton öröm hallgatni, öröm benne részt venni, és öröm írni is, öröm kiírni. Amennyire részese tud ennek ugyebár az ember lenni az adottságai által, meg a megvalósítása által. Te azt éreztem, én is sokszor éreztem, hogy nem, te úgy jön a zene is, meg jön a szöveg is. Igen. Szóval, hogy igen. Ez egy nagyon öngerjesztő folyamat. Valószínűleg, hát nem akarok túl nagy okosságokat mondani, de talán ez abból is adódhat, mert túl nagyra becsüljük a képességeinket, de valószínűleg a képességeinket is kapjuk. És ezáltal ezeket a szövegeket is ebben a zenében, amikor határozottan azt mondja az ember, hogy na most akkor szeretnék tényleg az igazságról beszélni, akkor erre kap egy képességet. Mert hogyha ő maga akarja megfejteni, de hát itt ebben az esetben erről szó nincs. Legalábbis nem volt. A mantra munkásságára tőle biztos vagyok. Mert azért, nagyon őszintén, az én esetemben voltak olyan helyzetek, tehát azért több szituációban voltam a mantrának a részese. És azért voltak olyan helyzetek, amikor azért nem a Krisna tudatnak megfelelő, nem is az, hogy megfelelő, hanem az ajánlott életmódot, nyilván folytatni kell ahhoz, hogy egy tisztaságot megtartsa az ember az elméjében is, vagy hát ugye a saját lényében. És azért én nem mindig feleltem meg ezeknek a szempontoknak, egy nagyon hullámzó életvitelt éltem menet közben. Amikor viszont szövegeket kellett írni, akkor utólag is visszaolvasva, meg hát ugyebár nyilván a bakták elfogadják, csak akkor mehet, csak akkor állunk színpadra, mert hogyha ez valami blőd baromság, vagy valami nagyon egós hülyeség, akkor azt nyilván nem visszük, nem vihetjük föl. Tehát
később sem jelent meg az, tehát semmilyen szituációban nem jelent az meg, hogy annyira nagyon én akarta, hogy ez most én fejtem meg, és én mondom ki az igazságot, és én nem tudom mi. Tehát én kimondom őszintén, hogy végig támaszkodtam a Prabhupada általi közlések erejére. Bocsánat.